Sziasztok! Én Lola vagyok, elsőéves joghallgató Párizsban a Sorbonon. Én tavaly érettségiztem le, szerencsére kitűnő lett az érettségim, de nekem ez már annyira nem is számított, mert ugye én akkor már, amikor leérettségiztem, tudtam, hogy felvettek engem Párizsba, de ez nem állított meg abban, hogy stresszelve és az utolsó perceket is kihasználva készüljek az érettségire, amit így utólag már tudom, hogy nem feltétlenül így csináltam volna. Ha jól tudom, 2 hét maradt az idei érettségi időszaknak a kezdetéig, úgyhogy gondoltam, hogy hozok pár ilyen last minute tippet, ami esetleg így az utolsó percekben segíthet a felkészülésben. Tegyük azt hozzá, hogy szerintem az a legjobb, hogyha minél előbb elkészülsz készülni az érettségire, de nyilván ez itt az utolsó 2 hétben most nem jöhet szóba, úgyhogy most ez tényleg egy ilyen nagyon tömör, nagyon leegyszerűsített, gyorsított verzió lesz a felkészülést tekintve. Szerintem úgy a legegyszerűbb csinálni, hogyha tantárgyakra bontjuk a felkészülést, és az is nagyon fontos, hogy te kitaláld, hogy melyek azok a tantárgyak, amik a leginkább fontosak számodra, és szerintem abba érdemesebb több energiát belefektetni, plusz ha tudod, hogy egy tantárgyból mondjuk jó vagy, és az nem igényel annyi felkészülést, akkor én ezt egy kicsit a háttérbe szorítanám itt a maradék 2 hétben. Írtam egy kis listát is, hogy tudjak puskázni, hogy mik azok a dolgok, amikre én odafigyelnék ebben az utolsó 2 hétben. Most igazából az egész videóban a főbb tantárgyakról lesz szó, ilyen bioszkémia, földrajz, hasonlókról nem, mert ez mindenkinek más, viszont a főbb tantárgyak azok, amik mindenkire érvényesek. Bioszból, kémiából eleve nem tudnék semmilyen tanácsot és tippet adni, mert én azt nem csináltam meg, és nem is terveztem, és hagyjuk is. Kezdjük a matekkal. Én szerintem az összes érettségi közül a matekra készültem a legkevesebbet, ugyanis mi a suliban folyamatosan készültünk az érettségire, minden héten az utolsó, nem tudom, 1 hónapban körülbelül meg kellett oldani otthon, és a suliban is egy-egy érettségi feladatot teljes egészében, úgyhogy én is ezt tudom csak nektek mondani, hogyha esetleg a matek az a tantárgy, ami nektek mondjuk nehezebb, vagy több gyakorlást igényel, na a matek az tényleg az a tantárgy, amit csak gyakorlással lehet tanulni, és csak a gyakorlással lehet erre felkészülni. Úgyhogy én azt javaslom, én mondjuk középszinten érettségiztem matekból, hogy nyomtassátok ki, vagy töltsétek le az előző éveknek az érettségi feladatait, és azt kezdjétek el megoldogatni. Csináljatok meg mondjuk 1-2, és abból igazából már látni fogjátok, amikor kijavítjátok a saját feladatotokat, hogy mik azok a feladattípusok és tananyagrészek, amik nem mennek. Ha jól tudom, a Studium Generale-nak az oldalán össze vannak gyűjtve a feladatok témák szerint, szóval ez például segíthet abban, hogy tematikusan gyakoroljatok, és ne vesszetek el a részletekben, és ne azzal töltsétek az időtöket, hogy minden egyes érettségi feladatnál kikeresitek, hogy na, melyik lehet az a típus feladat. Szóval ott össze vannak gyűjtve, és én azt mondanám, hogy minden nap a maradék időszakban én egy érettségit minimum megcsinálnék, és ezzel legalább rutinossá is váltok, és nézzétek az időt is, mert sokszor abban a hibába is bele lehet futni, hogy nem elég az idő, és kicsúsztok az időből, szóval mindenképpen úgy csináljátok, hogy leültök, beállítjátok a stoppert, az időzítőt, és tényleg csak nyomatjátok a feladatokat. A következő a sorban az a magyar. Szerintem amúgy a magyar érettségi egy viszonylag könnyű érettségi, olyan szempontból, hogy nagyon sok mindent ki lehet találni, és meg lehet oldani anélkül, hogy te feltétlen bemagolnál dolgokat. Például ott van a szövegértés feladat, amiben nyilván el vannak rejtve a nyelvtannal kapcsolatos kérdések is a kérdések között. Erre azt tudom javasolni, hogy például a stílusrétegeket, szófajokat, és tényleg ilyen nagyon alap nyelvtani szabályokat próbáljátok meg megtanulni, inkább ilyen ábrákban és csoportokban gondolkodni. De igazából az egész érettségire felkészülés alatt arra figyeljetek nagyon, és inkább az legyen a fejetekben, hogy mindent, amit tanultok, az igazából titeket szolgál, és a ti jövőtöket, mert hogyha most nem tanuljátok meg ezeket, akkor elárulom, hogy soha nem fogjátok. És mégiscsak azért tényleg egy alapműveltségről van szó, akármilyen tantárgyat nézünk. Igen, ha emelt tantárgyról van szó, akkor az már egy kicsit több tudást igényel, de azért a középérettségiknél azért ez egy elég alaptudás. Magyarban a következő mumus rész igazából szerintem a műveltségi teszt, ami ugye egy 20 pontos teszt igazából. Ennek egy nagy része, és itt tök könnyen be lehet szerezni pontokat, azok a memoriterek.
Én, amit csináltam, és szerintem ez a lehető legjobb opció, én letöltöttem egy csomó ilyen AI-os zenés verzióját memoritereknek, és konkrétan annyira megszerettem őket, hogy rendesen már amúgy is azokat hallgattam. Tehát szerintem egy kicsit vegyetek vissza a saját zenei ízlésetekből, és abból, hogy amúgy milyen zenéket hallgattok, és ebben a 2 hétben tényleg reggel, este, bármikor, amikor nem tudom, csak a kávétokat csináljátok, betesztek egy ilyen videót, egy ilyen, amúgy a YouTube-on fel van egy csomó, de Spotify-on is, betesztek egy-egy ilyet, és tényleg a fejetekbe fog repülni a szöveg. Aztán pedig nagyon sok fogalomról, definícióról is lehet szó ezekben a tesztekben. Én erre azt tudom a legjobban mondani, hogy valahova gyűjtsétek ki ezeket, hogy eleve meglegyenek, hogyha esetleg még nincsenek meg, de vannak ilyen érettségi felkészítő tankönyvek irodalomból is, abban a definícióval együtt bele vannak ezek írva. Általában nem azt fogják tőletek kérni, hogy definiáljátok ezeket a dolgokat, hanem mondjuk megvan adva egy definíciós, neked kell csak beírni azt, hogy mi az a fogalom. Ezt például nagyon jól lehet gyakorolni Quizlettel, de a Notebook elem, ami a kedvenc alkalmazásom tanuláshoz, de tényleg. A Notebook elem minden tantárgyhoz jó, mondjuk a magyarhoz meg a törihez főleg. Azzal meg tudjátok csinálni azt, hogyha mondjuk ezeket a fogalmakat, vagy korszakokat, korstílusokat összegyűjtitek egy dokumentumban, akkor a Notebook elem tud belőle nektek csinálni podcastet, videót, ábrát, kvízt, flashcardokat, tehát mindent, és konkrétan odaadja a kezetekbe a lehetőséget, hogy ti gyakoroljatok és tanuljatok, mert szerintem a tanulásnak egy nagyon jó opciója, vagy módja, hogyha nem csak passzívan tanultok, tehát, hogy mit tudom én, jegyzeteltek, hanem, hogy ugye magatokat is visszakérdezitek, és ez nagyon fontos az, hogy tényleg ilyen flashcardokkal akár, vagy valakinek, nem tudom, plüssállatnak, valakinek mondjátok el ezeket a dolgokat. A fogalmazás az már egy nehezebb téma. Én például olyan vagyok, nem tudom, hogy most is ez lenne velem a helyzet, de én tudtam, amikor érettségiztem, hogy én biztosan nem a novella vagy szövegelemzést fogom választani a fogalmazás részben, mert én kapok egy szöveget, és én nem tudok sajnálom novellát elemezni. Nekem ez szerintem sosem ment. Én nem mindig értettem meg a mögöttes tartalmát a szövegnek, és én ezért tudtam, hogy én biztosan a B opciót választom, tehát amikor kapsz igazából egy témát, egy motivumot az irodalomban, és azt kell bemutatnod több versen, vagy több korszakon keresztül, úgyhogy én egyértelműen ezt választottam, és én, mint emelt töris, nagyon megnyugodtam, és megkönnyebbültem, amikor láttam, hogy a történelmet kell bemutatni az irodalomban, az én érettségimnél. Ehhez azt tudom mondani, hogyha valaki ugyanezt az utat szeretné biztosan választani. Vannak olyan ötletek és találgatások, hogy milyen témák jöhetnek szóba. Ezeket is szintén ilyen irodalmi tankönyvekben gyűjtik össze, de azért az ember magától is rájöhet, hogy milyen fajta motívumok azok, vagy témák, amik többször megjelennek az irodalomban. De igazából őszintén szólva szerintem, hogyha a 4-5 év alatt, amit te gimnáziumba jártál, te rendesen tanultál, de ha nem is rendesen, de azért átlagosan felkészültél mondjuk a témazárokra, kisebb dolgozatokra, akkor azért egy minimális fogalmat biztosan van arról, hogy milyen versekről tanultatok, abban mik voltak a fontos dolgok. Például nekem azért is tetszett jobban ez a témakifejtős esszé, mert ugye készhez kapjuk az összes szöveggyűjteményt, és az kvázi egy ingyen puska, tehát ott van benne évszámszerző, és ott van maga a vers, és azért, hogyha elolvasod a verset, vagy a szövegrészletet, nekem legalábbis abból már visszajöttek az emlékek, hogy miket tanultunk órán, miket tanultam otthon én magamtól, a versekkel, szerzőkkel, korokkal kapcsolatban. Azért irodalomhoz még hozzátenném azt, hogy gondolkodjatok korszakokban. Ez vonatkozni fog majd a törire is, de irodalomnál is nagyon fontos, hogy lássátok azt, hogy egy-egy költő, egy-egy művész tényleg milyen korban, milyen korstílusban alkotott. Ez majd a műveltségi tesztben is nagy segítség lesz, hiszen ott is lesznek elvileg ilyen feladatok, hogy
ami a korokkal, korstílusokkal kapcsolatosak, és oda is fontos, hogy tudjatok pár magyar vagy külföldi szerzőt felsorolni. Úgyhogy gondolkodjatok tényleg blokkokban, csoportokban, bármiről van szó magyarból. Haladjunk tovább a nyelvekkel. Én franciából érettségiztem, ugye, angolból nem, de bármilyen nyelvből érettségiztek igazából, szerintem ugyanezek a tanácsok és szabályok segíthetnek. Ami nagyon fontos, és amiben nagyon sok pontot lehet veszíteni, de közben nyerni is, ezekben a nyelvi érettségikben, az a nyelvtan. És szerintem nem kérnek azért egy annyira magas szintű nyelvtant, mondjuk akár egy emelt fokú érettségiben, tehát az egy B2-es szintnek megfelelő szint. Nagyon fontosak az igeidők és vonzatok, bármilyen nyelvről van szó. Ezek olyan dolgok, de ha megnyitok egy érettségi feladatot, ott azért látni fogjátok, hogy milyen feladattípusok vannak, és én nagyon erősen ajánlanám, ugyanúgy, mint a matekra, hogy minden nap minimum egy, de inkább 2 érettségit csináljátok meg. Nem kell az egészet, csak mondjuk a nyelvtani részét, de ugye itt is 4 részből áll a nyelvi érettségi. Most a szóbelit azt vegyük ki jelenleg, mert az még később van, arra még bőven ráértek. De ugyanúgy, mint ahogy a mateknál, csináljatok meg minimum 1-2, nézzétek meg, hogy mik azok, amik jobban mennek. Nyilván a fogalmazást azt elég nehéz magatoknak kijavítani, de én például azt csináltam, hogy én simán beadtam a ChatGPT-nek, és ő kijavította nekem, nagyjából. De hogyha mondjuk tudjátok, hogy az igeidőkkel van probléma, vagy a vonzatokkal, akkor inkább arra fókuszáljatok, és tényleg ne vesszetek el a részletekben, mert most már arra sajnos nincsen idő. Plusz, ami nagyon segíthet, de ez bármilyen nyelvről van szó, és nyelvtanulásról, nem feltétlen egy érettségiről, hogy állítsátok át mondjuk a telefonotokat, TikTokot, YouTube-ot, bármit. Az a lényeg, hogy mindenhonnan, amit ti néztek a 4 falon kívül, az azon az adott nyelven történjen. Mert hiszitek vagy sem, tényleg brutálisan sokat tud számítani az, hogy minden inger, minden értesítés, minden azon az adott nyelven történik. És nem kell feltétlen, hogy mondjuk franciából, vagy németből, vagy spanyolból értsétek azokat a dolgokat, amiket mondjuk láttok egy YouTube videóban, egy TikTok videóban, de az, hogy ti azt már passzívan is hallgatjátok, higgyétek el, hogy fejleszteni fog titeket. És akkor elérkeztünk nálam a legnagyobb mumushoz, az a töri. Én a töriből emelteztem franciául, de neked ez nem kötelező, maradjunk csak a középszintnél, szerintem bőven elég az is. A törire tudom azt mondani a leginkább, hogy használd ki, hogy neked lehetőséged van arra, hogy ezeket a dolgokat megtanuld, és hogy kvázi nincs is más dolgod, mint hogy ezeket megtanuld. Bármennyire hülyének hangzik, de én, mint 1 éve érettségizett, én azt tudom mondani, hogy nagyon sokat számít az életben, hogy te tájékozott vagy mondjuk történelemből. És nem kell ilyen nagy dolgokra gondolni, tényleg, hogy pontos csataleírás, meg pontos eseménytörténet, csak szimplán bizonyos kulcs dolgok, kulcsfogalmak meglegyenek a fejedben, mert ettől leszel igazából több és tájékozott. Azért gondoljunk bele abba, hogy milyen dolgok történtek most, és ha végighallgatunk egy-egy beszédet lendő miniszterelnökünktől, rengeteg történelmi vonatkozást hoz föl, és szerintem azért az nem árt, hogyha valaki ezeket érti és össze tudja kötni. De maradjunk mi a lényegnél, az érettséginél. Én azt vettem észre magamon, hogy főleg mivel ugye emelteztem, én próbáltam minden információt magamba préselni, és én mindig attól féltem, hogy lesznek olyan témák, vagy olyan dolgok, amikről fogalmam sincsen egyszerűen, mert hogy annyira nagy az anyag. Viszont szerintem inkább arra kéne koncentrálni, hogy bizonyos kulcs dolgokat, kulcs eseményeket, kulcs korszakokat megragadni, és azokat valahogy összekötni. Amire nagyon figyeljetek oda, hogy egyáltalán ne bemagolni próbáljátok a dolgokat, mert az nem vezet semmire. Egy esszé megírásában is az egyáltalán nem fog nektek segíteni. Ami nagyon fontos, de ez bármilyen tantárgyra, vagy egyetemi szakra, vagy bármilyen olyan dologra, amit tanulni kell, vonatkozik, hogy ne bemagolni próbáld, hanem megérteni és összekötni, és a logikát megtalálni benne, mert igenis a történelem egy logikus, összefüggő dolog, csak meg kell látni benne a kapcsolatokat, és azokat összekötni. Ami nagyon
tud segíteni itt az utolsó hajrában, és ez is nekem szerintem az utolsó menedékem, és az utolsó esélyem volt arra, hogy bármit is összekapirgáljak, az a Borna Missa gimnáziumnak a YouTube csatornája, ahol vannak töri maratonok is, de vannak rendesen, szerintem még a Covid időből felvett témaszerű videók is. Ezek rettenetesen sokat tudnak segíteni, hiszen itt nem elmélyednek a témákban, hanem tényleg a minimumot, a legalapabb dolgokat mondják el, de szerintem teljesen logikusan, érthetően, úgyhogy ezt kezdjétek el nyomatni rendesen. Itt a törinél is azt tudom mondani, amit a magyarnál is mondtam, hogy erőszeretettel használjátok, és feküdjetek rá a notebook elemre, mert ez tényleg passzívan is odaadja nektek a tudást. Hogyha már vannak esetleg kidolgozott érettségi tételeitek begépelve, ha nem, akkor amúgy a neten is, azt hiszem a Sudoku alkalmazáson is van egy csomó fent, azt adagoljátok be szépen a notebook elemnek, csináljatok belőle podcastet, videót, kvízeket, flashcardokat, és higgyétek el, hogy az, hogyha minden nap mondjuk 1-2-3 podcastet meghallgattok, közben nem tudom, elmentek egyet sétálni, futni, mert az is nagyon fontos, hogy pihenjetek. Hallgassátok ezeket a podcasteket, azt is csinálhatjátok, és úgy még több érzékszerveteket is igazából összekötitek a tanulással, hogyha hallgatjátok, és közben jegyzeteltek, de ne az egészet írjátok le, hanem tényleg kulcsfogalmakban, kulcsszereplőkben, kulcseseményekben gondolkozzatok. Nyilván például egy esszénél nagyon fontos az, hogy tudjatok bizonyos évszámokat, neveket, helyeket felsorolni, de azért az egész dolgozatnak mégis a lényege valóban az, hogy ti rögzítsetek egy tényállást, rögzítsetek egy elemet, egy gondolatot, ami egy forrásban vagy a saját tudásotokban megjelenik, és azt utána abból vonjatok le egy következtetést. És ez nagyon fontos, hogy ehhez ne sima személyeket tudjatok, meg évszámokat, nyilván ez is nagyon fontos, és erre is lehet pontot kapni, de azért tényleg az egészben az a legeslegfontosabb, hogy meglássátok ezeket a kapcsoló elemeket. Így, hogyha az esszére visszatérünk, az esszében ugye nagyon sok pontot lehet szerezni. Én azt csinálnám, hogy minden témából kigyűjtenék olyan információkat, ugye nem kell sok, annak megfelelően, hogy hány ilyen rögzítés megalapítást kell csinálni egy esszében, maximum. Azok alapján gyűjtsétek ki ezeket az információkat minden témában. Például mondjuk vegyük azt, hogy Mátyás király, és akkor vegyétek elő a Mátyás királyról szóló tételsoratokat, és szépen egy kis lapra írjátok ki azt a pár kulcsinformációt, amit hogyha ránéztek a lapra, és becsukjátok a szemeteket, és arra visszagondoltok, akkor az alapján el tudtok indulni, és tudtok ilyen megállapításokat csinálni. Szóval összefoglalva, a töriből a 2 legnagyobb tippem a notebook elem, és a Borna Missának a YouTube csatornája. És itt is nagyon fontos, hogy ne passzív tudás legyen bennetek, és ne passzívan tanuljatok, hanem tényleg kérdezzétek vissza, és gyakoroljatok, mert így fognak rögzülni a dolgok. És akkor itt a videó végére gondoltam, hogy hozok pár olyan gondolatot, vagy tippet, vagy tanácsot, ami magán a tanulási fázison kívül segíthet titeket. Én főleg itt az egyetemi tanulmányaim során jöttem rá arra, hogy néha a kevesebb is több. Én most itt a második fél évben sokkal kevesebbet tanultam, mint az elsőbe, és sokkal jobbak lettek a jegyeim. Mert hogyha túl stresszelitek az egészet, és túlzottan próbáltok hagyatkozni tényleg a lexikális tudásra, akkor elveszik az információ, elveszik a kapocs, és elveszik az a lehetőség, hogy te a saját gondolataidat tud felhasználni. Nyilván az érettségben azért elég nehéz úgymond szabadon alkotni, vagy hogy mondjam, egy esszében, vagy egy fogalmazásban a magyarnál, mert elég erős követelmények vannak, és a megoldó kulcs is azért elég szigorú. A lényeg, hogy muszáj pihenni. És most a pihenés alatt azt is értem, hogy ne este 11-ig próbáljatok meg tanulni, csak már mondjuk azt osztottátok be arra a napra, hanem igenis inkább menjetek el korábban lefeküdni, akkor keljetek fel mondjuk korábban, de a pihenésben nem szabad egyszerűen lejjebb adni, mert az hosszú távon se egészséges, és higgyétek el, hogy muszáj ahhoz pihenni,
hogy az agyatok friss és üde lehessen, és a legtöbb információt be tudja szívni magába. Viszont a pihenéshez hozzátartozik az is, hogy mozogjatok, és tényleg ezek ilyen nagyon alap dolgok és alap információk, de mindenki azt szokta csinálni, nyilván én sem figyeltem sajnos arra, hogy érettségi időszakban mozogjak. Viszont itt az egyetemen is észrevettem magamon, hogyha jobban aludtam és többet mozogtam, sokkal frissebb volt az agyam, sokkal több mindent tudott befogadni, és egy-egy tanulási sessionöm nem kellett, hogy olyan hosszú legyen, mert ugyanazt a dolgot meg tudtam csinálni rövidebb idő alatt is, mert jobban tudtam fókuszálni. Tehát ilyen kiegészítőnek én a pihenést, tehát az alvást és a mozgást mindenféleképpen beleiktatnám valahogyan a napi rutinomba. És ami még nagyon fontos itt a végére, az az, hogy csináljatok egy olyan mindsetet magatoknak, hogy minden, amit most tényleg megtanultok, az titeket szolgál, és a jövőtöket szolgálja. És ami az érettségi napokat illeti, figyeljetek arra oda, hogy vigyetek magatokkal vizet, valami snacket, ami ott közben tud energiát adni, és tényleg nagyon fontos, hogy előző lévő nap ne este 12-ig tanuljatok tényleg, hanem feküdjetek le időben, és higgyétek el, hogy utolsó este már nem fog semmi se változtatni a tudásotokon, nem akkor fogjátok megtanulni a dolgokat, ott tényleg már csak magatokat stresszelitek, és nagyon fontos, erre még sajnos én sem jöttem rá, hogy mi a legmegfelelőbb megoldás, de valahogy próbáljátok a stresszet levenni a vállaitokról, és gondoljatok bele, ezt én tudom a legjobban, és megkérdeztek bármilyen olyan embert, aki már leérettségizett, akár tavaly, akár évekkel ezelőtt, hogy a nap végén és az élet végén az érettségi egy ennyire kicsi, apró és lényegtelen dolog az életben. Igen, tudom, hogy a pontok számítanak, de amint megírtátok az érettségit, senkit nem fog érdekelni, hogy hány pontot értetek el, mennyit szenvedtetek előtte, az nyilván magatokban megmarad, mint emlék, de senkit nem fog érdekelni az egész. Remélem, hogy ezekkel a dolgokkal tudtam nektek egy kicsit segíteni, és kívánom nektek, hogy minden úgy sikerüljön, ahogy szeretnétek, és nagyon sok erőt kívánok nektek, mert tudom, hogy ez tényleg egy stresszes időszak, de hogyha esetleg megfogadjátok ezeket a tanácsaimat, akkor remélem, hogy könnyebb lesz a felkészülés. Sok sikert nektek! Puszi!